Ez itt a Jopó vlog, és ezen ilyen, tudom, ezen lofizi van a kezemben. Azért vagyok ilyen rosszul öltözve, mert ünnepség volt, október 6, és le is mondjuk, ittam magamat, szóval ez már nagyon hülyeség. Akkor lesznek ilyen vigyázz Christmas videók, kedvences videók, hajas videók, sminkes videók, és olyan, hogy 7 másodperces kihívásos lesz, meg mi van a kezembe tárgy, és nem akarok senkit másolni, de ezek az ötletek vannak nekem, és néha vele fogok videózni, mutasd meg magad. Mutatom. Akkor mindig más helyiségben leszek, mert ahol vagyunk, ott csináljuk. És mi van? Zsófi, de azt... Üresen van, nyilván áll. Már! Na meg? Már rég! Ja? Na, kövessetek a Skefmemen, nem is tudom, Zsófi 789S vagyok úgy fönt, és Facebookon meg úgy, hogy Jopó vlog, de igazából is bejelölhettek, de nem mindenkit fogok visszajelölni, mert kellenek a sok ismerősök. Vagyis hát úgy, hogy mindegy, nem értitek. Privát. Igen, akkor mindent leraktuk az infoboxba, és iratkozzatok föl a YouTube csatornámra, és minden tényleg len lesz az infoboxban. Igen. Várj, szeretnek titeket. Én mindig ilyen szívet mutatok majd, és nem ilyet, és